tiszta. Kint tiszta. Vannak A4-es papírok laminálva, amin feladatok, tárazás, esetleg olyan dolgok, hogy bemész mondjuk egy helyre, és az van írva a papíron, hogy rádomlott a cserépkályha. Vannak vicces részei a dolognak, de vannak nem vicces részei a dolognak, mert ugye azért nem kevés lépcsőházban látjátok. Ez a terület maga az nem olyan nagy. A lapon majd, amit a rajtékák kapnak, azon majd megmutatom, hogy mi a határ, de készültek föl, hogy ugye egy ilyen ajtón bementek, van két lakás, ami 30-30 négyzetméter, 60 négyzetméter, és ez csak egy, abban van 4, 5, és ez egy lépcsőház. És ebből van sok lépcsőház, és 20 darab ház. Szinte minden játék, a tetőn kívül minden játék 20, meg tegnap hoztam ki 40-et, 140, 150 körül papír van ki a pályán. Megyek. Látom őket hárman. Délről, igen, délről jönnek felénk hárman. Készülj el arra, hogy onnan a jobb sarokból fognak kijönni. Kapod a fedezetet? Ellenség az északi oldalon. Körbejött a raj. A sarkon van. Folyamatosan néz. Az épület sarkán, igen. Ott. Nézed? Átfutok. Vedd át a helyemet és átfutok. Nyomott. Mentek felfele az épületben? Nyomott. Elsőre játék? Nem. Nyomja annyiszor, a hanyadik között, a hanyadiknál vagytok. Harmadik vettük.
Akkor ki lehet esni. Itt vannak a szomszéd lépcsőháznál. A nyugati oldalon jönnek le ránk. Ha 3 fős leszedjük, akkor kimegyek Ákosért. Megvolt! Ákos. Valaki? One hour later. Leszakad az ujjam, kibiztosított gránáttal vártam őket. Ne lőj, én vagyok. Ennek a folyosónak a végén lesz az ellenség. Nyolcan. Jaj,
Pont elaludt a banda. Mindenki azt vártuk, hogy nem használtam volna, nem hallottuk a gránátot az úron. Granát! Az meg. Hátra. Nézze azt. Valaki nézze azt. Ők mondták azt, hogy ide jön. Sorry, azt hittem lefele nézel. Lámpa. Meg nagyon durva kemény van. Annyira belenéztem. Edessé.